S a zöld zomba a szélbe letúl, olyan szép maszatos minden, a maszat hegyen innen és túl. Fiúk a színházba meglocsolják a lányokat? Lehet az a színházi világnak, hogy, hogy így a színháznál összegyűlnek, vagy. Menjünk oda anyához és mondja meg. Én úgy ünnepelném, hogy úgy felugranák, hogy már lefele felre esnék. Hát, ahol meséket lehet látni. A szép, jó trópát szemben, a béha, sokszor bocsánat. Színészek. Itt olyan jó zenék vannak, meg szerettem azt is, amikor a próbák is olyan jók. Néha csúnya, néha kicsit verekedősek vannak, és néha pedig jó színházi ilyen filmek mennek. Én az úti hatás nem marad el. Apukám például színész. Anyukám például színész. Éjjel az omnibus tetején, emlék neki szikén, lesz az a gól. Táncol! Igen, tánc. Pont azt leszek. Színész, hogyha nagy leszek. Te is színész vagy. Fejek hajt ugyanni a macia, hogy nem tudod fel, hogy én tudom. Hogy készítette sziasztát, hajlott a madárka, egyetőni mennyit, szemette a hátányt. Eljátszátok, hogy az emberek mit csinálnak a világon. Megrendezni az előadásomat. A rendező az én lennék. Ő se szerti, amiket szétszóltak a színházig. Amit főleg apu szétszólt. Puff, nem tudom. Nem tudjuk. Valakiket összehívnak. Mert hogyha valaki nem tudja, akkor eszébe jut. Az Zovinban is volt, hogyha valamit rosszul mondasz, akkor így gyorsan bejössz és megsúgja.